People could go swimming in the Danube. It was very clean. You could drink the water from the Danube. But now with modern society, modern economic and industrial development, everything's polluted. Szóval régen lehetett, az emberek tudtak fürödni a Dunába, tudtak akár inni a Dunából, nagyon tiszta volt, de ahogy ez a modern iparosodás bejött, akkor az csak mindent beszennyezett. But it's an amazing arrangement how the water is in the sea. És mennyire különleges ez az elrendezés, hogy ott van a víz a tengerbe. And the salt keeps the water antiseptic. És a só az ilyen antiszeptikusan tartja a vizet. So the clouds, they evaporate the water. Szóval The sun, excuse me. Yeah, that's why I got away. She corrects me when I get it right. She never forgets to do that. Ezért jó, ha van egy feleséged, akkor mindig kijavít, soha nem felejti el ezt. So the sun evaporates the water and it becomes clouds. Szóval a nap az elkezdi párologtatni a vizet, és ebből lesz a felhő. And the winds, they bring the clouds inland. És akkor a szél az elszállítja a felhőket a földekre. And then it rains and we have nice fresh water. És akkor ezekből a felhőkből akkor friss víz kezd el esni. So the world is a very wonderful place. Szóval a világ az egy csodálatos hely. But we are trying to live very unnaturally because we're being tempted by very materialistic people that you need this, you need this, you need this, you need this. Szóval mi így, tehát lehetne ilyen nagyon, nagyon természetesen élni, de mi vagyunk így tempted. And therefore we kísértve he's vagyunk, good. kísértve vagyunk különféle emberektől, akik ilyen materialista emberektől, akik mondják azt, hogy neked erre szükséged van, vedd meg ezt, vedd meg ezt. And then we have to spend our whole time making money. És akkor mi az egész időnket azzal töltjük, hogy pénzt keressünk. And you never have enough money, right? És soha nincs elég pénz, ugye? Soha nincs elég pénz. Everybody wants more money. Mindenki szeretne több pénzt. So this is the condition we're in. Ebben a helyzetben vagyunk. So this is not normal. Ez nem normális. This is unnatural. Ez természetellenes. But we're stuck in this situation now. De úgy bele vagyunk kényszerítve ebbe a helyzetbe. But we can make it easier. De könnyebbé tudjuk tenni. If we understand why we're here. Hogyha megértjük azt, hogy miért vagyunk itt. We're actually here because we thought we could be happy independently of the original being. Igazából azért vagyunk itt, mert mi függetlenül akartunk boldogok lenni az eredeti, az örök élő lénytől, a legfelsőbb lénytől. Who we call Krishna. Akit mi úgy hívunk, hogy Krishna. And the word Christ comes from the word Krishna. És a Krisztus szó, az a Krishna szóból ered. Does anyone know which language the word Christ came from? Tudjátok, hogy a Krisztus szó az melyik nyelvből jön? Greek. Görög. Yeah. Came from Greek. A görögből jön. And it came from the word Christos. És a Krisztus szóból jön. Which means the anointed one. Means the special one. A felkent, igen. Ez yeah. So, you know, Krishna, he created everything. Krishna, ő hozott létre mindent, ő teremtett mindent. And he actually loves us all. És mindenkit szeret. And he wants us to be happy. És azt akarja, hogy mindannyian boldogok legyünk. And you know, I used to be an atheist. I'm just being honest. Én voltam ateista, őszinte leszek. And I didn't, because the modern educational system actually teaches us that we all come from monkeys. Ez a modern oktatás, a mai modern oktatás az ugye azt tanítja, hogy mi a majmoktól jövünk, származunk. And if this was true, then why is it that the language Sanskrit is the most sophisticated language in the world? If people have actually evolved, why is the oldest language the most complicated language? De hogyha ez igaz, hogy a majmoktól jövünk, akkor hogy lehet az, hogy a legkomplikáltabb nyelv, a szanszkrit, az ilyen ősi nyelv, szóval, hogy régen komplikáltabb nyelvet beszéltek?
So, you know, we are very special beings, every single one of us. Szóval mi mindannyian nagyon speciális élőlények vagyunk, mindannyian. Because we're all designed to be happy and full of knowledge. Mert eredetileg boldogsággal és tudással vagyunk tervezve. But we cannot be like that unless we understand that the body is only the outer covering. De nem tudunk ezek lenni addig, amíg azt gondoljuk, hogy ez a test, vagy amíg ez a test fed minket. So this is the beginning of knowledge. Szóval ez a tudásnak a kezdete. Like Socrates, anybody study philosophy? Mint például Szokratész, valaki tanul közületek filozófiát? Vagy tanult? You know Socrates, right? He's famous. You know what he said that he's famous for? Tudjátok, hogy miről volt híres, hogy melyik mondásáról? Yeah. When he was actually chosen, or he was selected, because he was the most intelligent person in the Greek Empire. Hogy ő így választva lett? He was a great thinker, and he still started in Oxford University, Harvard University, Budapest University. Hogy ő egy nagy tudós volt, egy nagy gondolkodó, és ezért a mai napig tanítják őt az Oxfordon, a Harvardon és a Budapesti. He lived 2500 years ago, or more. 2500 years ago. 2500 évvel ezelőtt élt. But people still study his philosophy. De a mai napig tanulják az emberek azt a filozófiát, amit ő tanított. We don't study it. Mi nem tanuljuk. We have a better philosophy. Nekünk van egy jobb filozófiánk. But he was right about one thing. De ő mondott egy nagyon jó dolgot. Because he believed that he was more than just a body. Mert ő abban hitt, hogy ő több, mint csak a test. And because he believed this was against the teachings that the controllers of the state wanted to support. He was actually contradicting what the official philosophy of the state was. És mivel ő így gondolkodott, ezért ez teljesen ellentétes volt azzal a gondolkodással, ahogy ami az államnak a fő vonala volt, vagy a fő gondolkodása. So they wanted to kill him. Szóval ezért ők meg akarták ölni őt. So they made him drink poison. És akkor mérget akartak itatni vele. And he drank the poison, and there's a famous picture of it. És akkor ő megitta a mérget, van egy ilyen híres kép. And you know what he said? És tudjátok, mit mondott? What did he say? He said, "You can kill my body, but you cannot kill me." Azt mondta, hogy megölhetitek a testemet, de nem ölhettek meg engem. So that's intelligent, to know that your body is just a bag of bones. Szóval ez nagyon intelligens, ő nagyon intelligens volt. A test az csak egy ilyen zsák, csontokkal teli zsák. If there's a very beautiful woman, lehet, hogy van egy szép nő, egy szép or a beautiful man, vagy egy szép férfi. Everybody is attracted to touch and have a relationship. Mindenki nagyon vonzódik hozzájuk, és akkor, hogy megérintse őket, és valami kapcsolatba kerüljön velük. But if the body dies, de amikor a test meghal, in other words, if the spirit leaves the body, más szóval, amikor a lélek elhagyja a testet, the body is lying there. A test az ott fekszik. It's the same body. Ez ugyanaz a test. But nobody will even touch it with their foot. De senki nem akarja még csak megérinteni sem, még csak a lábát sem. So there's a difference between a living body and a dead body. And the difference is that the spirit, the consciousness has left the body. Szóval ez a különbség a halott test és az élő test között, és a különbség az, hogy elhagyta a lélek ezt a testet. So this is not religion, this is just logical. Ez nem vallás, ez csak logika. People get out of body experiences. Embereknek néha van ilyen segítsetek, testen kívüli élménye. You know, sometimes people have surgery and they can see that they give them a anesthetic. No, it's not anesthetic. Yeah, anesthetic. They give them anesthetic. Szóval néha az embereknek van műtéte, és akkor így az altató orvos, akkor altatja őket.
take them into surgery. És akkor megy a műtét. And sometimes these people can see their body lying there on the operating table. És néha ezek az emberek látják saját magukat, hogy ott fekszenek az asztalon. And sometimes we dream and we can see our body lying on the bed, but we're far away. És néha álmunkban látjuk azt, hogy a testünk az ott fekszik az ágyba, de mi távol vagyunk tőle. So, and then there's a lot of evidence that people can remember their previous lives. És van nagyon sok bizonyíték arra, hogy emberek emlékeznek, vagy nagyon sok eset, hogy emlékeznek emberek az előző életükre. There are many stories about young children especially that can remember places and people from their previous life, and the researchers, they go, they verify that what they said is true. Nagyon sok olyan eset van, amikor gyerekek emlékeznek arra, hogy kik voltak előző életeikben, és akkor akik ezeket kutatják, ők elmennek és tényleg megbizonyosodnak arról, hogy így van, ahogy ők elbeszélik. So this is all very logical. The understanding that there's something inside of us that gives us life, gives us consciousness, gives us intelligence, which is separate from our body. Szóval ez nagyon logikus, hogy van valami bennünk, ami adja az intelligenciát, ami tudatos. And that part is actually, if you work on developing that, then you can achieve real success in this life. És hogyha dolgozol ezen a részen, akkor elérheted az igazi sikert az életedben. But if you don't do that, then you will simply be in the cycle of birth and death, over and over and over and over again. De ha ezt nem csinálod, akkor csak a születés és halál körforgásába kerülsz, újra és újra és újra. Because there's a cycle, you're born, you grow old, you get diseases, you die. Just like, you know, we have spring, summer, autumn, winter. Szóval ez olyan, mint egy ilyen kör, hogy csak megszületsz, elkezdesz növekedni, aztán elsorvadsz, meghalsz, és ez ugyanolyan, mint az évszakok, ugye van tavasz, nyár, ősz, tél, és váltakoznak minden évben. Spring, summer, fall, winter. You know, then we have daytime, morning, midday, afternoon, nighttime, morning, midday, afternoon, nighttime, like that. Continuous cycle. Szóval ez egy ilyen folyamatos kör, ugyanúgy, mint hogy van hajnal, van reggel, van délben, akkor van a délután, van a este és az éjjel. So we're stuck in the cycle of being born, going back to kindergarten, going back to school, wearing a nappy, like to wear a nappy again. Szóval, hogy folyamatosan megy ez a kör, és akkor majd visszakerülünk, vagy majd fogunk újra óvodások leszni, és akkor majd lesz pelenkák. Learning your ABCs again. És akkor újra tanulni az ABC-t. Being a rebellious teenager again. Being rebellious. Okay. És akkor újra egy ilyen lázadó tínédzserek leszünk. So we go through this cycle over and over and over and over again. And every life we're trying to find happiness. És akkor ebbe a körforgásba kerülünk újra és újra, és nem találjuk a boldogságot egyikben sem. And sometimes we go into lower forms of life. Lower forms. Lower és forms, néha animals. Ilyen alacsonyabb rendű formákba kerülünk. So we see that there are many things that humans have in common with animals. Láthatjuk, hogy van sok dolog, ami hasonló, tehát az ember hasonló dolgot csinál, mint az állatok. Animals like to eat, we like to eat. Az állatok esznek, mi eszünk. They sleep, we buy a nice bed, we sleep on an expensive bed. Szóval ők is alszanak, mi is alszunk, lehet, hogy mi egy drága ágyban, de alszanak. They run around on 4 legs. Ők 4 lábon szaladnak. We run around on 4 wheels. Mi 4 keréken szaladunk. We mate, have children, they mate, they have baby animals. Mi gyerekeket nemzünk, ők meg ilyen kis állatokat. But we think we're far superior. De mi mégis azt gondoljuk, hogy ilyen felsőbbrendűek vagyunk.
And we think, many people think these animals are put there for us to eat. És a legtöbb ember azt gondolja, hogy legtöbben azt gondoljuk, hogy ezek az állatok ezek azért vannak, hogy mi megegyük őket. But the animal has as much right to live as you do. De az állatoknak ugyanannyi joga van élni, mint nektek. So this is one of the problems of the modern world, that people are living ignorant lives and then they get bad karma. Szóval ez az egyik legnagyobb probléma a mai világban, hogy az emberek tudatlanul élnek, és rossz karmát hoznak. You know what karma is, right? Tudjátok, mi ez a karma? Yes. Put your hands up if you don't know what karma is. Tegye fel a kezét az, aki nem tudja, hogy mi az a karma. Everybody knows. Okay. Well, you'll have very good karma, I can tell. De elmondom, hogy nektek nagyon jó karmátok van. Valaki van? So karma means for everything you do there's a reaction. Everything. Karma azt jelenti, hogy minden, amit teszel, annak van arra jön egy reakció. Visszahatás. If you do the wrong thing, you get a bad reaction. Hogyha a rossz dolgot csinálod, akkor rossz lesz a visszahatás. That means when you take another body, you can be born into a very difficult situation. Ez azt jelenti, hogy amikor kapsz egy új testet, akkor meg fog születni valami nagyon nehéz helyzetben. You can be very poor, very ugly, not very intelligent, or you could become an animal. Lehet, hogy nagyon csúnya leszel, lehet, hogy nem leszel intelligens, lehet, hogy nagyon szegény leszel, de az is lehet, hogy egy állat leszel. So there's a reason why everybody is born into different situations. It's not just an accident. Ez az oka annak, hogy mindenki valami másfajta helyzetbe születik meg, vagy másfajta helyzetbe születik, semmi nincs véletlenül. But once you've got your karma, you can't really change the way you look. You can't really change how much intelligence you have. Nem tudod megváltoztatni azt, hogy mennyi intelligenciád van. But these things are not so important. De ezek a dolgok nem annyira fontosak. Because everybody in this world has bad karma. Mivel mindenkinek itt ezen a világon rossz karmája van. Otherwise you wouldn't have this physical body which is going to let you down. Szóval amúgy nem lenne ez a fizikai testetek, ami úgyis el fog pusztulni. So real knowledge means to improve the situation you're in. Szóval az igazi tudás az azt jelenti, hogy így próbáld kihozni a legjobbat a helyzetből. Not through making more money. Szóval nem még több pénzt csinálni. Or going to college to be an engineer or whatever. Vagy menni az egyetemre és akkor mérnöknek tanulni, vagy valami But learning the science of self-realization. Hanem inkább megtanulni az önmegvalósítás tudományát. This is real progress. Ez az igazi fejlődés. And it's very satisfying. És ez nagyon elégedetté tud tenni minket. I have been practicing this way of life for 45 years. Én 45 éve gyakorlom ezt a fajta életet. And previously, you know, life had a lot of ups and downs. És előtte az életem az így volt, mikor lent volt, mikor fent. Because it's natural, we're living in a very difficult place. Ez teljesen természetes, mivel egy nagyon nehéz helyen élünk. But in the last 45 years since I took up this way of life, de az utóbbi 45 évben, amióta én felvettem ezt az életet, ezt az életstílust, I've never thought that I did the wrong thing. Én soha nem gondoltam, hogy rossz dolgot választottam. And our life isn't, I mean it's easier than material life. És ez könnyebb, mint az anyagi élet, a materiális élet. But you know, we make certain sacrifices. Persze végzünk valamiféle áldozatot. Because no pain, no gain. Mivel, hogyha nincs erőfeszítés, akkor nincs eredmény. Like we get up early in the morning. Mint ahogy korán reggel felkelünk. You can stay up all night watching TV or going to the movies and get up in the morning and drink 10 cups of coffee and go to work. Szóval mondjuk sokáig fel vagy éjszaka, és nézed a tévét, utána pedig reggel, mikor felkelsz, akkor rögtön 10 kávéval kezded. And most people don't really like what they do. És a legtöbb ember nem szereti azt, amit csinál. It's a grind. It's a grind. It's boring. Ja, ez egy ilyen daráló.
Or you can practice your spiritual life. You go to bed early. You don't need to drink coffee. I mean, I've taken different types of intoxicants in my life. But, you know, for 45 years, I haven't drunk tea or coffee, no alcohol, no drugs, and I have no attraction. Szóval lehet azt, hogy inkább korán lefekszel, időben kelsz, és akkor nincs szükség kávéra. Én 45 éve előtte használtam különféle ilyen szereket, de 45 éve én nem iszom még csak teát sem, kávét sem, és semmilyen dolgot. Because it's all about real pleasure. Mert ez az egész arról szól, hogy igazi élvezet. And when you get real pleasure, when you get real pleasure, you can see how insignificant is material pleasure. Szóval amikor igazi élvezetet tapasztalsz, akkor látod, hogy mennyire jelentéktelen az anyagi élvezet. So it's very simple and it's very important because the modern age is not going to get any better. Ez nagyon egyszerű és nagyon fontos, mert ez a modern kor, amiben élünk, ez nem lesz jobb. I mean, science was supposed to solve the problems. A tudomány azt gondolja, hogy majd megoldja a problémákat. But it's not going to solve the problems. De ők nem oldják meg a problémákat. It's making the problems worse. Igazából még több problémát okoznak. But we obviously can't immediately change the world. De nem fogjuk tudni azonnal megváltoztatni a világot. But we can change ourselves. De meg tudjuk változtatni önmagunkat. And if we try to please the person who created us, Krishna, then we'll gradually become completely satisfied. És hogyha próbáljuk elégedetté tenni azt a lényt, aki létrehozott minket, akit Krishnának hívnak, akkor teljesen elégedetté fogunk válni. And this age that we're living in is actually, as I said before, this is the iron age of quarrel and hypocrisy. Szóval ez a kor, amiben élünk most, amit említettem nektek, hogy ez a vaskor, ez a kétszínűség és a visszályok kora. But it is predicted in these ancient books of knowledge that for 10,000 years there will be a golden age. De ezekben az írásokban megjósolták, hogy lesz egy 10,000 éves aranykor ezen a vaskoron belül. And we can see that things are changing somewhat for the better. És látjuk, hogy dolgok így kezdenek változni egy kicsit jobbá. Because people are taking up this way of life. Mert az emberek felveszik ezt a fajta életstílust. Like many people, they're becoming aware of the suffering caused to animals because people eat meat. Nagyon sok ember they're becoming aware, they're coming to understand, you know, that killing animals is wrong and eating meat is wrong. Szóval például nagyon sok ember, mostanában már az emberek többsége megérti azt, hogy állatokat ölni, szenvedést okozni nekik, az egy borzasztó dolog. So we see that, you know, like in America they used to have slaves. 200 years ago they had slaves, 100 years ago. 200 évvel ezelőtt Amerikában még voltak rabszolgák. So they had a black president. De most meg már nemrég volt egy fekete elnöke Amerikának. So things are gradually improving because the Hare Krishna movement is becoming more popular. Szóval így a dolgok változnak, mert a Hare Krishna mozgalom az egyre populárisabb a világban. Do you all know who George Harrison is? Tudjátok kicsoda George Harrison? George Harrison. He was a member of the Beatles. Ő a Beatlesnek volt a tagja. And he actually adopted this Hare Krishna chanting himself. És ő felvette ezt a Hare Krishna éneklést ő maga. And many people, he actually recorded what do you call it? An LP, a recording of the Hare Krishna mantra. És felvették ezt a Hare Krishna mantrát. And many people actually became attracted. Volt nekik egy ilyen lemezük, amin a Hare Krishna mantrát énekelte, és nagyon-nagyon sok ember elkezdett vonzódni. And also now in America we have one Hare Krishna politician.
És most Amerikában nekünk van egy krisnás politikusunk. Have any of you heard of Tulsi Gabbard? Hallottatok már Tulsi Gabbardról? She's a Hare Krishna. She's a very good person. She has never eaten meat in her life. Ő egy krisnás, egy nagyon jó személy, soha életében nem evett húst. So she may not become the president this time of America. Nem biztos, hogy most ebben az időben lesz Amerika elnöke. But she has a chance in the future. De neki van esélye a jövőben. So, you know, the world can become very nice, but we want to be a part of it, and we can change the world. If everybody chants Hare Krishna, the world will naturally change, and we'll feel satisfied. Szóval a világ az tud jobb lenni, hogyha mindenki elkezdi énekelni a Hare Krishnát, akkor tudunk változtatni a világon, és mindannyian elégedettek leszünk. So have you, do you have any questions? Van valami kérdésetek? Van valakinek kérdése? Lehet bátran kérdezni. You will agree? Elfogadjátok, amit mondtam? He agrees. Yes. It's yes. What if somebody, mi van, hogyha valaki nem élvezi ezt énekelni, vagy nem tetszik neki ez a hangzás, mert nem hallgatja a zenét? And what about when somebody don't like this chanting or don't like the melody of the chanting because don't listening to that kind of music? You'll get to like it. Fogod szeretni. We have lots of different styles. Vannak különböző stílusaink. You can chant to any melody. Bármilyen dallamba tudod énekelni. What kind of music do you like? Milyen zenét szeretsz? Heavy metal. No, we have heavy metal. Nekünk van heavy metal mantránk. But we're not going to sing it here. We have a band in Hungary also in Hare Krishna. Heavy metal? Yeah. Yeah, we have all kinds of music. Rap. We've got devotees that do rap. Yes. Hare Krishna. Yeah. Rappet is lehet, rappelni is lehet. No, I used to like, you know, Jimi Hendrix and Led Zeppelin, Pink Floyd, you name it. Én is nagyon szerettem a Jimi Hendrixet, Led Zeppelin, It has no Pink meaning. Floyd. It's meaningless. De ezek ilyen nincs jelentésük igazából. Can't get no satisfaction. Come on. Yeah, the Rolling Stones. Rolling Stones. So, Those people, a lot of them are dead. They become drug addicts. A legtöbb ember They ezek közül become meghalt alcohol. You már. always see, practically every day, some famous musician has killed himself, or he's died of alcohol, or had an overdose. Szóval It's a fact. So how can you get benefit from listening to them? They're not happy. Szóval láthatjátok, hogy ezek közül az emberek közül általában minden nap jönnek a hírek, hogy akkor valamelyik megölte magát, vagy túladagolta magát. Szóval mit tudnak ők nekünk adni, vagy mit tud ez a zene adni nekünk? Hát ennyi. But we do have lots of different styles of playing. De tudunk bármiféle stílusba játszani, vagy van nekünk sokféle stílus. But the thing is that, you know, we also chant with beads. I don't have my beads, but she's got the beads. Van nekünk ilyen láncunk, és ezen szoktunk énekelni. And by, you know, we chant individually without the musical instruments. We chant on the beads, and this is very, very beneficial. And if you try it, you know, for 10 minutes a day, 5 minutes a day, your life will change. I promise you. És akkor lehet énekelni ezen a láncon is, akár úgy magadba, egyedül, és hogyha naponta egy 5-10 percet énekelsz, akkor én megígérem neked, hogy meg fog változni az életed. But if you listen to Kurt Cobain, de hogyha Kurt Cobaint hallgatod, you'll probably kill yourself. Akkor lehet, hogy egy idő után meg fogod ölni magadat. Because it's so depressing. Mert ez nagyon depresszív. I used to get so depressed listening to Bob Dylan. Vagy például Bob Dylant hallgatni az ilyen teljes depressziós. I tried listening to it about 10 years ago and it was just so meaningless. It had absolutely no meaning. 10 évvel ezelőtt így próbáltam újra hallgatni, de csak ilyen nincs jelentés. What happened to Jimi Hendrix? You know what happened to Jimi Hendrix? Tudjátok I mean, I love Jimi Hendrix. He's a very good musician, but his last album, you know what it was called? Tudjátok, hogy ő egy nagyon jó zenész volt, nagyon szerettem, de tudjátok, hogy hívta, mi volt a cím az utolsó albumának? The Cry of Love. He was very lonely. A sírás a szeretetért. Ő nagyon-nagyon magányos volt. He was extremely frustrated. He was very famous.
but he was drinking, he didn't have any friends, and he took drugs and alcohol together at the same time, and he died in his own vomit. Szóval, hogy ő nagyon egyedül volt, és nem voltak barátai, és akkor elkezdett, egyszerre ivott alkoholt, és szedett be drogot, és a saját hányásába fulladt. How about Lemmy? You know Lemmy? Tudjátok Lemmit? What's this band? Anyway, none of them are happy, I can tell you. Egyikük sem. Pink Floyd are alcoholics. Egyikük sem boldog. A Pink Floyd tagjai azok mind alkoholisták. The guy that started the Pink Floyd, his name was Syd Barrett. Syd Barrett, aki elkezdte a Pink Floydot. And he ended up going completely crazy. És ő úgy végezte, hogy teljesen megőrült. It's a very dangerous world. Ez egy nagyon veszélyes világ. And listening to, you know, hard rock or whatever, that's not going to help you. És kemény rockot hallgatni, az nem fog nektek segíteni. There's instant sense gratification. It appeals to your senses, but it doesn't satisfy yourself. That's the problem. Ez egy ilyen instant érzékkielégítés, ad valamit az érzékeknek, de az önvalót azt nem elégíti ki. Any other questions? I want to ask you about the pretty woman. A pretty woman. Én szeretnék kérdezni arról, hogy a csinos nő, beszéltél a csinos nőről? Yes. My question is, why they are so proud? Like they were precious. They are so. Why are they so proud? Because beauty makes. Why they reject men, for example? Why so? Szóval ezek a csinos They nők. might reject you. Ezek a csinos nők, ezek miért ilyen, az volt a kérdés, hogy ezek a csinos nők, ezek miért ilyen büszkék, miért utasítanak el másokat, és akkor Adikarta mondta, hogy hát lehet, hogy téged elutasítanak. See, the problem is that there are 4 things that make one proud. Okay? Azt mondják, hogy 4 dolog van, ami valakit büszkévé And tud one of them tenni. is beauty. Az egyik a szépség, Because when you're very beautiful and you think, this is me, I am this body, and everybody is attracted to my body, and it makes you proud, szóval right? And then if you have money, you become very proud. Oh, I'm better than them because I have more money, I have a better car than they do. This is pride. And then if you have many, like academic achievements, like PhDs, you think, oh, I'm so learned, I'm so clever, I'm much more intelligent than these other people that didn't go to school and waste 20 years getting a PhD. So that's another, reason people get proud. And if you go to any PhD department in the world, they're all atheists, practically every single one of them, because they think they're so clever that they've seen, oh, it's all a hoax, there's no God, we've seen through it. That's just for stupid people who aren't strong. They have to take shelter of some God. But we've seen through it, and they're going to die. They don't know what's going to happen when they die. And then the other problem is... He hasn't said it. He hasn't. Oh, sorry. I told you she's the... I'm the GPS. Szóval van 4 dolog, ami így büszkévé tud tenni. Például, hogyha valaki szép, akkor a szépsége az egy ilyen, azt gondolom, hogy én nagyon szép vagyok, én szebb vagyok, mint mások. Vagy mondjuk valakinek van PhD-je, nagyon okosnak gondolja magát, akkor azt gondolja, hogy én sokkal okosabb vagyok, mint mások, akik nem jártak ilyen iskolába. Vagy gazdag valaki, sok pénze van, akkor gondolja, hogy hát nekem sokkal jobb autóm van, mint másoknak. És igen, ugye akiknek PhD-jük van, általában ateisták, mert ők nagyon büszkék, azt gondolják, hogy ők többet tudnak mindenkinél. In my opinion, I think they need to search for love, for inner love, not for money. Who, pretty women? Yes. Yeah, that's true. Excuse me. Talking about metal music, I think you don't know the lyrics of Metallica. You need to... I'm not going to start listening now. Because Metallica is very close to, I think, to the... To Hare Krishna. Oh, I'll have to listen then. Okay, I've got an excuse to listen to Metallica. Azt mondja, hogy lehet, hogy Metallicát is meg kellene majd hallgatnod, mert annak vannak olyan szövegei, amik nagyon közel állnak a Krishnás szövegekhez. No, I'm not going to start listening to him because the music in the 60s was the best. Én
After the 60s it'll down. Nem hiszem, hogy fogok Metallicát hallgatni, mert a legjobb zenék azok a 60-as években születtek, azután már mindegyik csak gyenge. Maybe Tchaikovsky or Mozart from 100 years ago. Tchaikovsky, Mozart. I used to live in Mozart's house. Én egyszer laktam Mozartnak a házában. It's a bit boring. Nagyon unalmas. Bach, I used to like Bach. De szerettem Bachot. Organ recitals, it's kind of spiritual. Amikor ilyen orgonán játszott, az ilyen elég lelki volt, spirituális. Ornette Coleman, have you ever heard of him? He's a famous jazz musician. He plays the clarinet. Van egy ilyen klarinét jazz zenész. He was good. He sounded like, you know, because a lot of these jazz musicians, they were trying to create a new sound. And he sounded like some of these ancient Indian instruments, which have a very spiritual sound. Általában ezek a jazzzenészek szeretnének valami új hangot létrehozni, és ő olyan hangokat hoz létre, amik ilyen ősi indiai gyökerei vannak. Yeah. Yeah, it's not so much about the music, it's about the intention. Do I really want to be on the stage because I want to help people, or am I just up here because I want to make money? Or I want to be on a big ego trip so that people think I'm great. Szóval, you know, it's your motivation. Szóval, hogy ez az attól függ, hogy mi a motiváció. Szóval lehet, hogy csak azért vagyok a színpadon, mert egy ilyen az egómat így futtatom, vagy csak pénzt akarok csinálni, de az a legjobb, hogyha azért vagyok, hogy segíteni akarok az embereken. Because you can't fool Krishna. Nem tudod becsapni Krishnát. Because he knows exactly what people are thinking all the time. Mert ő tudja, hogy mindenki mire gondol. Szóval minden egyes embernek ismeri a gondolatát minden pillanatban. You might be able to cheat everybody else, but you won't be able to fool him. Szóval lehet, hogy mindenkit be tudsz csapni, de őt nem tudod becsapni. You know, he's very intelligent. I agree with you. Okay, that's good. Any other questions? Yeah, you have a question? Yes. Higher religious leaders, if they get connection with Freemasonry or Freemasonry? Freemasonry, yeah. Ordo Templi Orientis and other invisible leaders, how to handle the situation or what to do. Lefordítod? You mean other spiritual paths have some validity? Is that what you're saying? You're saying that Freemasons and other kind of spiritual, so-called spiritual beliefs, how do we relate to them? Szóval azt kérdezed, hogy például az ilyen szabadkőművesekkel, vagy az ilyen más spirituális utakkal mi hogyan kapcsolódunk, vagy van-e valami kapcsolat? Igen, hogyha próbálják behálózni mondjuk a magasabb vallási vezetőket, akkor hogyan kezelhetőek ezek a helyzetek? He said about like when these Freemasons or something like this, they are want to control in other religions going into, and how we are, hogy védekezünk ezen? They might how want we to are defend. They might want to control us. Yes, maybe for us. No, that's not possible. Ez nem lehetséges. Because we follow a very strict path of spirituality. Mert mi egy nagyon komolyan és szigorúan követünk egy lelki utat. And it's very detailed. És ez nagyon részletes. So, you know, we don't get sidetracked by other so-called spiritual philosophers. Szóval mi nem fogunk így a szélére lecsúszni. And if they're really spiritual, they have a lot in common with what we believe. És hogyha ők igazából lelkiek, akkor elkezdenek majd ugyanabba hinni, amiben. Like every single culture in the world, they worship the sun. Például minden egyes kultúrában imádták a világon a napot. The Greeks, the Egyptians, the Persians, the Japanese, the Chinese, the Aztecs, the Incas. Az aztékok, az they all worship the sun.
Az aztékok, az inkák, a japánok, stb. Ők mind imádták a napot. So that is described that, you know, the Bhagavad Gita, our book that we study, our main book, the basic book, the very basic book, the ABC, there's many other books, that was spoken to the sun god. But unfortunately people... Szóval a Bhagavad Gita, ami nekünk az alapkönyvünk, azt először a napistennek mondták el. But you know, most people are just so narrow-minded, they can't conceive that there might be a sun god. De hogy az emberek annyira ilyen beszűkült elmélyűek, vagy tudatúak, hogy ők nem is tudják így elképzelni, hogy egyáltalán létezhet ilyen, mint napisten. But how would they know? They haven't been there. De honnan tudhatnák, ők soha nem jártak a napon. And they say, well, how could anybody live on the sun planet? De akkor mondhatják azt, hogy hát hogyan tudna valaki is élni a napon. But they have different types of bodies. De vannak különféle típusú testek. Just like the fishes can live in the sea. Mint ahogy a hal, az tud élni a tengerben. So we can't live in the sea. Mi nem tudunk élni a tengerben. So some living entities can live in fire. Szóval akik a napon élnek, akkor ott tűzből kell, hogy legyen a testük. So a lot of ancient philosophers, they have similarities because this culture was all over the world. At one time, the whole world was controlled by India. Minden kultúrában található nyoma ennek a kultúrának, mert volt egy olyan időszak a történelemben, sok-sok évvel ezelőtt, amikor igazából az egész földet India uralta. That's why most languages have roots in the Sanskrit language. Ezért van az, hogy minden nyelvnek van valamiféle gyökere a szanszkritban. Anything else? Valami más? I think your wife had a question. Where's she gone? Anyway, okay, yeah. Mondja, Rati. Hangosan. Jó? Arra lennék kíváncsi, hogy a aggodalmainknak mi a gyökere, és hogyha mondjuk van valamilyen spirituális gyökere, akkor az hogy mutatkozik meg spirituális szinten az aggodalomnak az eredeti formája, ha van ilyen. I'm curious about what is the root of the anxiety. And the root of anxiety? Yeah, and what is the spiritual root? Well, the simple reason is that no one can be happy in a prison. Okay. Szóval a fő ok az az, hogy senki nem lehet boldog egy börtönben. We're living in a prison. Mi egy börtönben vagyunk. And there are very difficult situations in this world that we cannot possibly overcome. És egy olyan nehéz helyzetben vagyunk itt, ebben a börtönben, amin csak nem tudunk így magunktól túllépni. Like, we can't control the weather. Például nem tudjuk az időjárást kontrollálni. You know, if it's freezing cold, we just have to accept it. Szóval, hogy például amikor hideg van, vagy ilyen fagy van, hideg van, akkor csak el kell fogadnunk, nem tudunk. Or go to live in Florida. Vagy Floridába kell élnünk. And it gets too hot. De ott meg túl meleg van. No, you see, like a hurricane. In Florida they have hurricanes. Vagy van a hurikán, például Floridában vannak hurikánok. So when they have a hurricane, you know, millions of people, they had one last year, 20 million people had to leave Miami because, you know, the whole of Miami would have been destroyed. Pár évvel ezelőtt kb. 20 millió embernek kellett elhagynia Miamit, mert elpusztította a hurikán majdnem az egészet. And then, you know, we have diseases. We don't want to get diseases, right? És vannak betegségek például ki akar beteg lenni, nem akarunk betegek lenni. You don't go to a drugstore to buy some cancer. Szóval nem mész el a gyógyszertárba, hogy vásárolj magadnak egy kis rákot. Because nobody wants to get diseases. Mert ugye senki nem akar beteg lenni. But so many people get diseases. Tehát annyi ember beteg lesz mégis. And then, you know, sometimes our own mind is causing us so much anxiety. There's so many people in psychiatric wards who have to be tied down because their mind is crazy. Szóval nagyon sok, vagy az lehet, hogy az elménk elkezd nekünk ilyen sok aggodalmat okozni, csak nézzétek meg, hogy mennyien kerülnek pszichiátriára, és lesz ilyen problémájuk. And then you get people like Hitler or Stalin or Trump. I mean, ilyen Hitler, Stalin, Trump.
So, you know, we're living in the material world. Szóval mi itt élünk ebben az anyagi világban. It's a difficult place. Ez egy nehéz hely. But it can be very nice if we live properly. De tudod szebbé tenni, hogyha rendesen élsz, megfelelően élsz. If we put Krishna in our lives, it's very easy. Put Krishna in your life. Szóval, hogyha Krishnát beleteszed az életedbe, vagy hozzáteszed az életedhez, ez nagyon könnyű. You offer your food to Krishna because, you know, nature cannot produce any food unless there's rain and the sun. Szóval, hogyha felajánlod az ételedet, felajánlod Krishnának, például a természet csak akkor tud létrehozni ételt, hogyha van elég napfény és van víz. So we're completely dependent on higher powers. Szóval igazából mi teljesen függünk az ilyen felsőbb hatalmakon. So we should recognize that we have no control. Szóval fel kell ismernünk, hogy mi nem tudjuk irányítani a dolgokat. But somebody's controlling. De valaki irányítja. And when we do the right thing, then, you know, somehow or other the situation is arranged which is beneficial for us. De hogyha a jó dolgot csináljuk, a megfelelő dolgot, akkor valahogy a szituációk úgy lesznek elrendezve, hogy azok kedvezőek legyenek a számunkra. And when we do the wrong thing, we get bad karma. És hogyha rossz, nem megfelelő dolgot csinálunk, akkor rossz karmát fogunk kapni. One more question, if anybody Még has egy one. kérdés valaki? Vagy itt akartál? Not allowed to ask. Anyone else? Valakinek van még kérdése? Don't be Szeretnél shy. ott? Ott hátul, mint a... Nem jó. Ne legyetek szégyenlősek, nyugodtan. Okay. What's finished? Okay, well, last question. All right, go ahead. What to do if it's very hard for us, like, to chant these mantras, if it's very hard to like put it in our life, in the daily life. Is there any alternative, or maybe is there any steps to getting closer to it? Szóval, hogy nagyon I nehéz. mean, why is it hard to chant Hare Krishna? He's going to translate it for the question. Okay. Szóval, hogy lehet, hogy valakinek nehéz belerakni az életébe ezt a Hare Krishna mantrát, ezt az éneklést, hogy hogyan lehet ezt, vannak-e valamiféle ilyen lépcsőzetes lépések. It's only the mind that tells us is it hard. It's not really hard. Csak az elme mondja azt, hogy ez nehéz, igazából ez nem nehéz. You just say Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. It's easy. Ez könnyű. You can sing it. So we'll sing now a little bit. És akkor fogunk most énekelni még. So please join in. Szóval kérlek, vegyetek részt is. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna,
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna,
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Rama Ram. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna. Yesterday or the day before yesterday we had a beautiful festival and very good musicians. We had, you would have liked it, saxophones and what else did they have? Anyway, it was nice. And everybody was dancing for 3 or 4 hours. Beautiful, were you there? I didn't see you. Anyway, it was dancing. I was dancing a lot myself. Tegnap vagy tegnap előtt volt egy nagyon szép fesztivál Krishna völgyben, és ott voltak ilyen nagyon jó zenészek, szaxofonnal és más hangszerekkel is beszálltak, és akkor mindenki táncolt, több órán keresztül énekeltünk és táncoltunk, és én is nagyon sokat táncoltam. So this is the process that in this age, just chanting, dancing, and feasting. We're not going to serve a big feast right now. Szóval ez a mai korban ez az ajánlott folyamat, hogy csak énekelni, táncolni és feastelni, lakomát tisztelni, ami hát most nem lesz itt egy nagy lakoma, de azért lesz valami kóstoló. You can eat a big feast in the restaurant. De tudtok enni egy nagy lakomát az étteremben. And if you come to our temple, you can get a free big feast. És hogyha eljöttök a templomunkba vasárnap, akkor mindenkinek ingyenes vasárnapot ételt tudunk biztosítani, egy nagy lakomát. Very wonderful, easy way of life. Ez egy nagyon-nagyon könnyű és nagyon csodálatos fajta élet. My wife's going to say something about the chanting. A feleségem is szeretne valamit mondani az éneklésről. I just wanted to say that this chanting can also be an individual thing. And if you want to chant to a different sound, vibration, but you're still chanting the Maha Mantra, that's fine. Vagy az éneklést ezt lehet így személyesen is végezni, szóval nem biztos, hogy lehet, hogyha nem szerettek valamilyen dallamot, vagy nem dallamba akarjátok énekelni, az sem probléma. The point is that the mantra goes from the mouth into the ears. A pont az, hogy a mantrának innen a nyelvről, a szájból ide a fülig kell mennie.
And then it affects the heart. It goes into the heart. És akkor ez így hatással lesz a szívre, mert bemegy a szívbe. So the important thing is to chant with the tongue and hear with the ears. Szóval a fontos dolog az az, hogy énekelni a nyelvünkkel és hallani a fülünkkel. The most important thing isn't what tune you're singing it to or what melody. Szóval, hogy ez nem egy olyan fontos dolog, hogy milyen dallamba énekelünk most később. Okay, now, if anybody would like to speak to my wife or I, they can come up here. If they want, if you have something you'd like to ask. Bárki szeretne beszélgetni velem vagy a feleségemmel, akkor nyugodtan ide jöhettek. Köszönjük szépen Adikarta prabhunak az előadást. Or you can try living like this. You can try it for a night or two if you want. Kipróbálhatjátok, hogy milyen így élni. Like I tried it back in 1974. No, it's okay. And 1974-ben én kipróbáltam. I didn't really know anything about it. Én nem tudtam semmit erről az egészről. I already went to India before that. Előtte voltam Indiában. And I was really looking for something because life wasn't going that well. És nagyon kerestem valamit, mert az élet az így elég nehéz volt. So I went to the temple. Szóval elmentem egy templomba. And I really liked it. I decided, well, I'm going to come and stay here. Szóval nagyon tetszett, és akkor úgy döntöttem, hogy hát én ide akarok jönni. I just found that everything made sense. The life just became understandable. Csak minden ilyen érthetővé vált, az egész élet érthetővé vált. And so after a few days, I was out distributing books about Hare Krishna. És néhány nappal később, akkor már kint osztottam a krisnásoknak a könyveit. And I still do that every day. És a mai napig is ezt csinálom, minden nap. I go to different universities. Én megyek különféle egyetemekre. And you know, young people, they're generally a little bit more open-minded. És tudjátok, a fiatalok, ők általában ilyen nyitottabbak. So not always, you know, we have some older people here. Nem mindig, néha vannak olyan idősebbek is, akik nyitottak. People are looking for this. People are, there's so much anxiety about the future, global warming, and all the atomic bombs people have, and Trump and Putin, and just such a crazy world. Szóval, hogy ez egy annyira őrült világ, csak itt van ez a Putyin, ez a Trump, az atombomba, és a globális felmelegedés, szóval ez csak egy őrült világ. But that's not reality. It's not reality. De nem ez a valóság, ez nem a valóság. Just like when you have a dream, you have a nightmare. Ez olyan, mintha van egy álmod, van mondjuk egy rémálmod. So in your dream you're being attacked by a giant spider. És akkor az álmodban egy ilyen óriás pók megtámad. And he's poisonous. És ez mérges pók. And suddenly you wake up from the dream and there was no spider. És amikor így felébredsz az álmodból, akkor csak nincs pók. So that's material, that's our material life. Szóval ilyen az anyagi élet. It's just a dream world. It's not reality. Ez csak egy álomvilág, ez nem a valóság. Just like, you're fairly young, most of you, doesn't matter. Szóval mint itt vagytok ti, a legtöbben fiatalok vagytok. But it's an illusion that you look the way you do because it's not you. De ez csak egy ilyen illúzió, ahogy te gondolod, hogy kinézel, mert ez nem te vagy. And your body's going to change. És a tested az fog változni. And at a certain point you won't be able to get up off the floor. És lesz egy olyan idő, amikor fel se tudsz állni majd a földről. But if you don't know that it's not you, it's very depressing. De hogyha nem tudod akkor, hogy ez nem te vagy, akkor az nagyon ilyen depresszív lesz. You can pretend it's not going to happen. You can. Nem szabad, igen. Nem szabad tettetni. So that's like an ostrich that puts his head in the sand when he sees danger. Ez olyan, mint a struc, aki bedugja a fejét a homokba, amikor veszélyt érez. So we can't hide from reality.
Szóval nem tudjuk elrejteni a valóságot. Anyway, so if you want to try it, we have a beautiful farm community near Balaton, Lake Balaton. Szóval, hogyha ki akarjátok próbálni, akkor van nekünk egy csodaszép farmunk a Balatonnál. We have a beautiful temple here in Budapest. És van egy csodálatos templomunk itt Budapesten. Do you have a Sunday feast program? Yes. When is, we have a Sunday feast, free Sunday feast, I guess. And we are show some videos, just a few minutes now about showing a video. our programs, how it's possible to join. Okay. Yeah, I want to watch a video. Done enough talking. Anyway, after the video, if any of you want to speak to us about anything. Szóval fogunk egy kicsit videózni most, és akkor a videó után kérlek legyetek bátrak, ez egy jó lehetőség, általában egy évben egyszer van itt Adikarta prabhu és a felesége, úgyhogy lehet tőlük ilyenkor kérdezni. És akkor fogunk most egy kis videót nézni, kettőt igazából. Az egyik az arról, van egy programunk, mert ugye itt valaki kérdezte, hogy hogyan lehet lépcsőzetesen megismerni ezt a folyamatot, vagy ezt a mahamantrát. Vannak különféle lépcsőink, amin keresztül meg lehet ismerni. Az első lépcső az az, hogy ki lehet próbálni egy programot, be lehet költözni a templomunkba egy hétvégére, szombat-vasárnapról van szó, amikor kipróbálhatjátok milyen az, hogy szerzetesként élni. Ezt úgy hívják ezt a programot, hogy instant jogi. Szóval igazából mindannyian bhakti jogik tudtok menni elég gyorsan. Ott megtanítunk pár fontos elemet, amit aztán otthon is tudtok gyakorolni, és akkor az egyik videó az erről fog szólni. A másik videó pedig a bakta programunkról, vagy a önismereti képzésünkről. Van egy ilyen 21 napos önismereti képzésünk, hogyha valaki kipróbált egy ilyen hétvégét, egy ilyen instant jogit, és úgy érzi, hogy szeretne még többet kapni, szeretne többet tudni, akkor ki lehet próbálni egy 3 hetes intenzív önismereti képzést, ami szintén itt van a budapesti templomunkban, és hát ott igazán sok mindent lehet tanulni. Úgyhogy akkor levetítsük sorba ezt a két filmet. Kb. 5 perc lesz az egész, 5 minutes. És akkor kérlek,